Immár 5 napja tart a Metal Factory zenei fesztivál Dunaújvárosban. Varga Csajkes Zoltánt kérdeztük az eddigi észrevételekről, visszajelzésekről a rendezvénnyel kapcsolatban. Csütörtöki napon, hát amit el lehet erről mondani, hogy abból a szempontból mindenképpen sikeres a rendezvényünk, hogy viszonylag könnyen összeraktuk, nincsen semmi probléma, nincsen fennakadás. Szerencsére a hatóságokkal nagyon jó az együttműködésünk az idei évben is. A nézőszámainkat nem feltétlenül hozta, amit vártunk volna. Eredetileg azt gondoltuk, hogy a Rock Marathonnak akár a fele közönség is eljöhet majd erre a pótrendezvényre, a Metal Factory-ra. Most inkább azt látjuk, hogy kb. Az egyharmada jön el a korábbi évek jegyvásárlóinak. Tehát értelemszerűen mind a körülmények, mind a zenei program mássága valószínűleg ez okozhatja ezt. Ettől függetlenül a hangulat az nagyon jó, az időjárásunk az nagyon kegyes lesz végig, nagyon meleg lesz, jó hangulatúak a koncertek, és hát várunk mindenkit sok szeretettel, akinek van kedve még a hétvégére lejönni hozzánk. Pintér Tamás polgármester a lakók szemszögéből ismertette a rockfesztiválról kapott visszajelzéseket. Alapvetően a városlakók is szeretik ezt a fesztivált. Én úgy tapasztaltam, hogy az elmúlt években hozzászoktak ahhoz, hogy itt Szigeten megrendezésre kerül a Rock Marathon fesztivál. Én azt látom, hogy az emberek természetesen tolerálják azt, hogy városunkból érkezik ennyi fiatal, és örülnek is neki, hiszen valamilyen élet mindig volt ebben a fesztiválban, és mindig a városban is így picikét pezsgő lett a hangulat. Nyilván volt jó pár visszajelzés az idén is a hanggal kapcsolatosan, hogy hangosabb volt, vagy esetleg zavarta a környéken lakókat. 2 bejelentés érkezett egyébként, de ezeket is megvizsgálták, és az első napon már korrigálták is a hangfalakat, és csökkent a hangok. De én azt látom, hogy alapvetően mindenki számára egy öröm, hogy végre valami történik a városunkban. Még 2 nap van hátra a Metal Factory Fesztiválból, így aki szórakozásra vágyik, még meglátogathatja a programsorozatot.